Jó estét kívánok! Elkezdjük szerintem egy pár percen belül. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Egy kicsit izgulok, mármint hogy izgalmas a téma, már ezt vártam. 2024. januárjában találtuk meg ezt a nagyszerű leletet. Egy kis multidézéssel szeretnék kezdeni. Akkor igazából egy bozótírtás miatt érkeztünk fölre a hegyre. Már volt egy fémkeresős kutatás, de szerettünk volna még egyet tartani, hogy a bozótost elpusztítva, letermelve megnézzük, hogy annak a helyén is hátra találunk valami leletet, és erre senki nem is számított, úgyhogy körülbelül délután 1 órakor mindenki eldobott minden szerszámot, és körülálltuk Tamást, ugyanis Tamás is itt van, aki találta ezt a leletet. És onnantól kezdve mindenki azt nézte, hogy mi lesz ebből, találgattunk. Volt a második világháborús bombától kezdve mindenféle ötletelgetés. Megmondom őszintén, hogy egy picit hátra is húzottam olyankor, amíg nem voltunk benne biztosak, hogy mégis mi lesz ez. De aztán egyre ástunk lejjebb, és amikor kispriccelt belőle a pénz, szó szerint, akkor megörült mindenki, mert láttuk, hogy ez valami nagyszerű dolog lesz. Aztán ki is derült, hogy a környéken egy egyedülálló leletet találtunk, amit most sikerült már feldolgozni. Az előadást Berek Veronika régész fogja kezdeni. Ő a Vaskapuhegyen az ásatás vezető, és Nagy Balázs, aki pedig numizmatikus, régész, ő fogja folytatni, ő dolgozta fel a kincseletet, úgyhogy köszönjük, hogy eljöttek, és szerintem akkor is kezdjük. Rövid bevezetőt szeretnék a Balázs előtt tartani, hogy akkor el is helyezzük a leletet valahol a Kincses bányai lelőhelyen, és itt be szeretnék mutatni pár másik leletet is, ami előkerült a kutatások során. Ugye, hogy a helyszínen először Telei György végzett terepbejárást és felmérte a lelőhelyet 1997-ben. Ő a közelben található 13. századi településhez kötötte, és a 13. századi erődítményként azonosította a tipológiai jegyek alapján. Ugye a Rákhegy területén található egy Árpád-kori falu lelőhely, itt ugye már végeztünk itt is kutatást, de nagyon sok lehetett Frigyes nem talált, úgyhogy itt plusz információkat nem kaptunk. Magáról a Kincses bányai erődítményről írott forrás Telei György soha nem talált, nem is volt, mivel nem is egy erődítmény, nem is lehetett róla írott forrás, mert ugye az ásatások során kiderült, hogy nem egy erődítményről van szó. A lelőhelyen 2017-ben Belényesi Károly járt, helyszíni szemlét tartott, de leleteket nem talált, ő is csak a felszíni adatokat tudta dokumentálni. És ugye 2024. januárjában és 2024. novemberében tértünk vissza fémkeresős kutatásokat végezni. Ugye a lent az Újgút és Ógút írott forrásokban megjelenő középkori települések. Stibrányi Máté Ógút település templomát felismerte, ez megvan a helye, Újgút település templomát még nem sikerült neki megtalálni, és én azért reménykedem benne, hogy hát ha ez a Kincsesbányai templomunk, ez lesz az Újgút településnek a temetője és temploma. Ugye itt a Telei Györgynek a felmérése, amit ő a felszínen látott, ez pedig ugye részfali telefil munkatársunknak a felmérés, hogy látszik, hogy hát felszínen mik azok a nyomok, amik láthatóak. Ugye Telei György úgy azonosította, hogy ez a kis kiemelkedés, ez mondjuk az erődítménynek a bejárata, kapuzata, ez az árok, a sánc, ami körbeveszi, ez a kis kiemelkedés pedig a fal, ami védi az erődítményt, itt középen pedig ugye a tornyot képzelte el. Mi az ásatás során 3 szelvényt nyitottunk, ugye úgy terveztük, hogy az egyes szelvényt az úgy feltételezett kapuzatra, egyet ide, ahol bizonytalan volt a kerítőfala az erődítménynek, és egyet pedig szerettünk volna ide a központi részre rányitni. Ugye az egészről szerintem már mindenki nagyon sokat hallott, hogy mikor is kutattunk, miket találtunk. Ugye egy nagyon fontos dolog az, hogy a Vasképuvár Baráti Kör és a Közösségi Régészeti Program önkénteseinek köszönhető, hogy ez az egész így létre tudott jönni, és megvalósult. A kutatások során az első alkalommal került elő, ami fontos, a buzogány, meg pár veretek. Így a buzogány, a ruhaveretek, őrcsapok, vasfegyek, minden egy kicsit úgy arra utalt volna, hogy valóban egy erődítménnyel találkozunk. És valahogy csata jelenetek, hát egy összetörött buzogány, az mégiscsak egy csatához köthetően. Valamint a fémkeresőzés során nagyon sok érmét találtunk, ezek főleg 4. Béla, 5. István, de Luxemburgi Zsigmond, II. Lajos és első Miksa
uralkodási idejéhez köthetőek, szóval egy egész hosszú időintervallumot végigvesznek, és az ásatás során is főleg 4. Béla és 5. István érmék kerültek el, ezekről majd mutatok képeket is. Az első januári kutatásról, pár felszíni fotó, hogy mennyire más a táj mondjuk novemberben, amikor visszatértünk a kutatásra. A második alkalomra. És akkor itt a térkép, hogy akkor hol is nyitottuk, ez volt az 1-es szelvényünk, ez a 2-es, és vicceltük volna a 3-as szelvény, ami valójában nem sikerült ekkorára, mert a fák miatt nem tudtuk jobban kihúzni, valamint egy kicsit bonyolult lett ott a helyzet az osztárium miatt. És ugye maga a tervásatás a tavalyi év elején, március és április során valósult meg, és amikor hát elkezdtük az ásatást, az első 50 centi után jelentkeztek a temetkezések és a sírok, és akkor döbbentünk rá, hogy hát ez nem egy erődítmény, hanem egy temető, és mindenki nagy meglepetésére, és nem csak temető, hanem település nyomai is előkerültek, például egy Árpád-kori kemence. És a kemence mellett persze egy pár cölöpjük és munkagödör is előkerült. Itt például ez a falazat, ami a térképeken is látszott, hogy a kerítőfal, ez nem egy erődítmény kerítőfal, hanem a templomnak a temető kerítőfala lett végül is, ami vastagsága körülbelül 60 centi körül van. Pár kép. Sajnos az ásatás során előkerült temetkezések nagy része bolygatott volt. Éppen maradt csontváz, amit teljes egészében feltártunk, az 7 darab. A többi az teljesen meg lett bolygatva. Ebből a temetkezésből szerencsére előkerült egy esvégű hajkarika, ez az egyetlen melléklet, ami a sírok közül előkerült. És ugye az esküvégű hajkarika is egy nagyon jó információt ad nekünk, mivel ez a 11-től a 13. századig használt ékszer típus, úgyhogy mutatja, hogy az Árpád-kori temetkezés volt. Ez a két sír, 3 másik gyermek sírral együtt, az 1-es szelvényünkből került elő. Ez egy kevésbé volt teletemetkezésekkel az 1-es szelvény, látszott, hogy a 2-es szelvényünkben sokkal sűrűbben, vissza tudod lépni? Igen, hogy sokkal sűrűbben egymásra temetkeztek ebben a szelvényünkben, a 2-esben, itt az 1-esben ezt valószínűleg hamar felhagyták, és utána a település rá húzódott arra a részére, mivel a kemence, meg a cölöpjukakkal elástak pár temetkezést is. Szóval, hogy korábban használt ide is temetkeztek, ezt a részét felhagyták, majd a település ráhúzódott. Látszik is, hogy itt azért sokkal jobban egymásra temetkeztek, hogy nem is lehet eldönteni, hogy kihez melyik rész tartozik. Kinek a koponyája. És is. Őket azért szépen egy helyre. És minden csontjuk megvan, anatómiai rendben fekszenek, és senki nem másra őket. Pár fotó az ásatásról, és itt rengeteg, és az érdekes, hogy az 1-es szelvényből főleg fiatal vázak kerültek elő, csecsemők, 3 csecsemő, meg 2 10 lány csontváza. Pár fotó, itt a szelvényeinkről, ez volt a 2-es szelvényünk, ez volt az 1-es szelvényünk, itt voltak a temetkezéseink, itt a kemence, meg a gödrök, amik hozzátartoztak, és itt volt korábban egy temetkezés, amit elásott a kemence, amikor a kemencét ásták. Itt a képen látszik, hogy a felső, az ott ugye a kerítőfala a templomnak, temetőnek, és valószínűleg volt egy korábbi fala, amit kiszedtek, és ami sáncként látszódott a térképen, egy kis bemélyedésként, az a falkiszedésnek a helye volt. Ebből a falkiszedésből került elő a legtöbb kerámia az ásatási helyszínen. Talán máshol alig volt a kerámiákból, innen volt, vagy 3 zacskóban. Ugye itt is a térképen szerettem volna jelölni, hogy itt a falkiszedés. Látszik, hogy ki lehet szedve a falazat, és csak visszahullott bele a törmelék, és ugye itt látszik, hogy megvan az új kerítőfal, amit később építettek. És ezért is biztos, hogy ezt később építették, hogy kicsinyítettek egy kicsit a kerítőfalán a templőtemetőnek, mert ráépítették a temetkezésekre. Hogy jó, pár csontváz, az így befut a fal alá, és itt látszik is, hogy én nem tudok felérni a tetejére, kicsi vagyok, de itt látjátok, hogy ugye van a bemélyedt rész, az a sánc, az ez, a falkiszedés, és ugye a kiemelkedő részek pedig ugye a kerítőfal, az pedig ez. És így sikerült azon a részen is, ahol Terei korábban nem tudta azonosítani, megfogni azt a kerítőfalat, ami körbe veszi a lelőhelyen.
És ugye a harmadik szelvényünkben sajnos belefutottunk egy osztályunkba, ami rengeteg emberi maradványal volt teletömve, ezt ugye nem tudtuk teljes egészében feltárni, de szerencsére sikerült megfogni a falazatot, amit nem kerek, mint ahogy ugye a felszínen látszódik, hanem egy templomfal, ami hát kisebb kérdés is, hogy most ténylegesen templomban csak egy kisebb kápolna, mert a fal alapozás vastagsága csak 50 centi, ami egy templom alapozáshoz nagyon kevés. Itt látszik is, hogy ez mind csont, ez a mennyiség itt mellette, és ugye ez ilyen egyszerű hevenyészes kis kőből rakott kis osszárium, amiben őket belehelyezték. Majd remélhetőleg Stibrányi Mátét sikerül rászedünk és eljön idén bemérni ezt a részt, és akkor lesz egy alaprajzunk is, nem csak ez a kicsike kis falszakasz, és akkor talán többet fogunk tudni magáról a templomról, hogy mekkora is, és valóban lehet egy templom, vagy csak kápolna, amit itt található. Áttemetkezés. Még egy éppen maradt temetkezés, és itt látszik, hogy hát itt egy koponya, itt egy másik, és teljesen szétrásták az egymást követő temetkezések. És ebből is látszik, hogy nagyon-nagyon hosszú ideig használták a temetőt. Szerintem nekem az a legviccesebb, hogy itt valakinek a lába, és egy korábbi temetkezést elástak vele, és ott a feje a lábán rajta, ami szerintem szürreális egy helyzet. Itt is szegénynek a fejét elásták, évtemetkezésből nagyon kevés akadt. És akkor itt a gyűrű, amit mindenki szeretne majd magán viselni, ez egy pecsétgyűrű, ami a 13. század közepétől használják. A Lovag Zsuzsa ezt a Hahót nemzetséghez köti, ez a Hahót nemzetségnek a címere, ami azért eléggé hasonlít a mi gyűrűnkhöz. De az érdekes, hogy a Hahót nemzetség birodalma, hogy területei, azok a Zala megyében találhatóak, úgyhogy kérdés, hogy mégis hogy került ide az ő általuk használt pecsétgyűrű. Ezek a párhuzamok a pecsétgyűrűkhöz az Alföldről származnak, ez pedig a Municsata területén került elő. Egy kicsit így elhelyezzük, hogy pár párhuzamot Magyarország területéről, ez nagyobb a miénk a legszebb, nem? Így van. Ugyan érdekes, hogy itt párkavelek, gótikus egybetű, ez a fénykeresődés során került elő, és én nagyon jó párhuzamot találtam Davasi temető feltárása során, és azok mondják, hogy elég korai pártatípusok, és a 14. századra tehetőek. Sajnos a miénk az nem temetkezésből került elő, csak felszíni lelet, de így is plusz információt tudjuk a lelőhelyhez. És így, hát mindegyik egy picit más, de azért nagyon hasonló darabnak tűnik szerintem. Kellene még hozzá párat találni, és aztán rekonstruálnánk a pártátnél is. Itt egy másik spárta, ez az osszáriumból előkerültek, ezek a darabok, hát sajnos itt sem rajta a fején az elhúgynak, hanem így is sorványként. Ezek spirálgészes spárták, ezt is ugye a 14. század elejétől a 16. század elejéig használják. A pártára ezeket a kis drótokat így felfűzik, rávarják cérnával az alapbőr alapra, virágmintát, geometriai mintát, vagy egyszerű kis íveket szoknak így ráhímezni a bőrszalagra, és hogy mindenki így nehezen tudjátok elképzelni, hogy ez hogy is néz ki, ezért hoztam így egy példát, Szabadka területén előkerül. Szerencsére megőrződött a bőr, ami rajta vannak a kis spirálos díszek. Úgyhogy így el tudjátok képzelni, hogy hogy nézhetett ki ez valamikor a 14. században. Azért így jobb lett volna megtalálni bőrrel együtt, de sajnos ez nem valósul. Pár további lelet, itt az esvégű karika, amit mondtam, hogy a sírból előkerült, ez az egyetlen sírmellékletünk, ugye a buzogány, ez 12 tüskés buzogány. Akkor előkerült akkor az ásatásban egy nagyon aranyos kis ágaskodó oroszlánnal díszített vele, meg két nyírhegy, meg a sarkantyú, meg egyéb, hát szögekből meg töménytelen mennyiség. Úgyhogy ebből is tudjuk, hogy a templomnak valószínűleg a felmenő falai azok nem kőből, hanem fából voltak, fából épültek. Ezek nem az éremlelethez tartoznak, ezek csak a lelőhelyen előkerült további leletek. Ez egy bécsi fillér, ezek luxemburgi Zsigmond érméi, a 4. Béla és 5. István érme, amik a fénykeresőzés során előkerültek. És szerencsénk volt, hogy a temetkezések közül az egyik sírmellől előkerült ugyanúgy egy 4. Béla érme, ami pontosan ugyanaz, ami a felszínen is előkerült korábban, még januári terepbejárás során, és így mutatja azt, hogy valamikor 4. Béla korábban már elkezdtek temetkezni, és valószínűleg a 14.-15. század közepéig használták temetőként a helyszínt. Kerámia anyag. Ahogy mondtam, ezek a kerámiák, ezek mind abból a falkizelésből kerültek elő, a legtöbbje, a legszebb darabok onnan kerültek elő. Ez pedig Székesfehérváron
Székelyvárról hoztam egy példát, hogy hát képzeljük el, hogy nézne ez ki egészben, mert sajnos nekünk csak töredékek jutottak. Magáról az éremleletről ugye, hát már Máté elmondott pár információt, úgyhogy nem is húzom tovább. Hát köszönjük Gál Tamásnak a találatot. Köszönöm nagyon szépen, ez egy ilyen nagyon. És akkor ott a helyszínen egy fejjel lefelé fordított edényt találtunk. Úgy döntöttük, hogy rányitunk egy kisebb 90x90 centis szelvényt, és megpróbáljuk egyben kiemelni, hogy majd a restaurátor műhelyben a restaurátorok szedjék ki belőle a leleteket, de akkor még nem tudtuk, hogy mit fogunk találni. Sajnálatos módon a fáknak a gyökerei elég sok helyen kinyomták az érméket az edényből, mert meg volt repedezve a széle, és bontás közben beleakadt a spakli, és hogy Máté mondta, hogy kispricceltek belőle az érmét. Már akkor tudtuk, hogy 5. István korábeli érmékről van szó, mert szerencsére volt egy 5. István érme a kispriccelt érmék között, de csak a restaurálás után, amit a restaurátorok kibontották, tudtuk meg, hogy valójában 779 darabnyi ezüst érme volt található ebben az edényben. Meg szerencsére nagyon kis nyomokban, de megmaradt a lemvászon szütyő is, amiben belehelyezték, majd erre fordították rá az edényt. Felmerült, hogy ez egy másodlagos helyzet, hogy nem ide rejtették el, hanem csak valahogy véletlenül ide került. Erre nem tudunk pontos választ adni, hogy ez az első hely valójában ténylegesen ide rejtették, vagy pedig csak másodlagos helyzetbe került ide. Mondjuk amikor volták el a templomnak a kerítőfalát, vagy a templomfalát, elhordták, akkor kis zöldesre korodálódott ezüstérmék nem érdekelte őket, nekik a kövek voltak fontosak, és ide csak ledobták, és ide került, mert az az érdekes, hogy csak ilyen 30 centire van a felszíntől, hogy nem egy mélyre ásott, elrejtett kincs, hanem ugye 30 centire előkerült. De erre majd megpróbálok választ keresni, hát sikerül, de nem biztos, hogy fogunk tudni. De így is egy nagy öröm, egy érdekes lelet. És akkor pár fotó még a megtalálásról. Ez pedig az edény alja, ami látszódik szépen a mesterjei. A rengeteg fotóból meg videó. És akkor én át is adom a Balázsnak a szót, és hogy rátérjünk a lényegre, magára az élet kis bemutatására, és én köszönöm a figyelmet. Majd a végén lehet kérdezni, ha valaki szeretne. Bocsánat, hogy gyorsan haladok, elnézést kérek mindenkitől. Na, hát köszönöm szépen először is a lehetőséget Valának, hogy megkaptam az éremleletnek a feldolgozását, és részt vettem ebben a nagyszerű dologban. Bízom benne, hogy sikerül ebből egy kerek egész dolgot meg kihámozni, mindazon túl, hogy szerintem még esetlegesen akár az éremlet kapcsán, de nyilván a templom kapcsán is érdemes még itt a jövőben kutatásokat végezni, régészeti feltárást végezni. És talán nem tudom, hogy a jelenlegek közül kik voltak ott az előző előadásomon, amit itt tartottam, és mert hogy ugye annak a témája igazából egy katonai pusztításhoz köthető, ugye itt a Mohácsi vészhez köthető érem és kincsleleteknek az összefoglalója volt ennek az előadásnak a fókuszában. És most csak azért hozom ezt fel példaként, mert hogy ugye itt is egy olyan eset állt elő, aminek most így a kezdetében nem szeretném lelőni a végét, vagy a poénját, de hogy tulajdonképpen itt találtunk ugye egy éremletet, egy éremegyüttest, ami minden esetben kérdéseket vet fel, mind a kutatóban, mind a találóban, hogy ugye miként került ez ide, miért van itt, miből tevődik össze, milyen pénzek vannak benne, és ki volt egykoron a birtokosa, mekkora vagyont jelentett ez az adott korszakban, miért ásták el, miért nem vitte magával az egykori tulajdonos. Szóval egy számtalan kérdéshalmaz fogalmazódik meg a kutatóban, illetve hát szerintem most mondhatom, hogy az itt jelenlevő önkéntesekben is, akik ugye részt vesznek egy ilyen kutatáson, hiszen őket is ezek a kérdések mozgatják, értetik, hogy ezekre választ kapjanak. És hát ugye én is elmondhatom, hogy engem is ez az, ami igazából a szakmámon belül nagyon érdekel, hogy a különböző korszakokhoz kapcsolódó érem és kincsletekből milyen egyéb pénztörténeti,
hadtörténeti, vagy akár helytörténeti plusz adalékkal lehet kiegészíteni a már ismert történeti anyagot, forrásokat. Ugye tudjuk Magyarország esetén, hogy azért itt elég sokszor különböző pusztítás érte a Magyarországon élő lakosokat, mind az Árpád-korban. Ugye itt, ha csak a tatárjárást említjük 1241-42-ben, ami nem csak az Alföldet, hanem a Dunántúlt is érintette, vagy ha tovább megyünk, ugye, ami az előző előadásomnak a témája volt, akkor, és szintén egy nagy mennyiségű érem és kincsleletet hagyott maga után, az 1526 évi mohácsi vészhez köthető, illetve azt követő eseményekhez köthető érem és kincsleletek is egy hasonló jellegű dolog, de sorolhatnám tovább, ugye itt a 15 éves háború is, szóval itt ez egy olyan ütköző zóna volt mindig a Kárpát-medencében, ahol az emberek azért időről időre sajnos valamiféle pusztítás érte őket, illetve hát a településeket megtámadták, illetve hát nyilván az emberek is ugye alkalmanként életüket vesztették, amikről, vagy ami eseményről ugye ezek az érem és kincsletek tanúskodnak, hiszen az egykori tulajdonosuk mindannyiszor, amikor mi ezeket megtaláljuk, bebizonyosodik, hogy nem tudott visszamenni az általa bírt vagyonért, tehát ha az ott marad a földben, ugye, akkor ilyenkor jön az a képbe a régészeknek, hogy hát bizony az egykori tulajdonos vélhetően az életét vesztette, akkor abban a történeti eseményben, amit majd az adott kis érem és kincslelet megmagyaráz nekünk, mert hogy ugye ezekben meg kell minden esetben nézni, hogy mi a legkésőbbi érem, mikor készült. Mert hogy ezek ugye árulkodnak, jó esetben van rajtuk évszám, rossz esetben nincs. Árulkodnak arról, hogy milyen történeti eseményhez kellene kötni őket, vagy lehet őket kötni. Nyilván önmagában egy éremleletet, vagy egy kincsleletet bármilyen történeti eseményhez kötni nagy merészség, nagy bátorság. De, hogyha több érem és kincsleletünk van, akár egy adott régión belül, vagy akár az egész országot érintőleg, akkor ugye nagy bizonyossággal állíthatjuk, hogy azok a leletegyüttesek, amik ezt az időszakot keltezik, azok ahhoz a történeti pusztításhoz köthetőek. Na, és hogyha most akkor ugye ezt a Vera már mutatta ezt a diát, tovább megyünk, és látjuk azt, hogy itt milyen körülmények között, milyen rétegtani viszonyok között kerül elő ez az éremlelet, akkor ugye nem egy szokványos dologgal állunk szemben, mondhatni, hogy majd, hogy nem magyaráznunk kell, hogy mit keres itt ebben a felső rétegben, mondhatni humuszban, ugye, ami alkalmas mondjuk egy bolygatott réteg viszonyokkal bíró területen, régészeti lelőhelyen. Úgy kezdjük a régészeti munkát, hogy ezt a réteget markológéppel eltávolítjuk. Nyilván ez nem annyira bolygatott rétegnek minősül, mert hiszen ezt nem művelték, mezőgazdasági munkák vélhetően ezen a területen nem folytak, ezért is maradhatott meg olyan szép domborzati viszonyokkal az a kép, amit a Vera mutatott. Nagyon jól ugye kirajzolódnak az egyes építményeknek, vagy erődítéseknek a helyén, mert ugye a mezőgazdasági művelés még nem rombolta szét. Nyilvánvaló, hogyha ezt érintette volna, akkor ez a kisedényi pénz szétszóródott volna ennek a környezetében, és megtaláltuk volna úgy őket, hogy itt 10, és akkor itt szanaszéjjel szóródott volna egy ilyen 50 méteres, 50x50 méteres területen az éremlelet, de ugye itt egy zárt kontextusú éremegyüttesről beszélhetünk, ami nagyon fontos. Azért, mert így azt mondhatjuk, hogy az egykor elrejtett leletegyüttesnek a 100%-át megtaláltuk, és így egy olyan képet értelmezhetünk, illetve kaphatunk ezáltal mind éremtani, mind történeti vonatkozásban, amire támaszkodni lehet. Mert ugye, hogyha ez szét lenne szántva, akkor ugye képbe kerülhet az is, hogy hát tulajdonképpen nem biztos, hogy az összes érem a múzeumba került, hát igen, esetlegesen illegális fémkeresősök is jártak ott, hát akkor most miként értelmezzük ezt az egész masszát, ami bekerül a múzeumba,
Ugye ezek így nagyon nehéz kérdések, és azokból mondjuk a részinformációkból egy ilyen kisarkított helyzetben ezekből a részinformációkból kell levonnunk egy egész képet, de itt ugye nem ez a helyzet, itt egy szerencsés együttállás áll fenn. Tulajdonképpen azt majd még mindenképpen kutatni kell, hogy miért ebben a felső 30 centiben volt ez az éremanyag, ez az éremelet. Elképzelhető-e az, hogy ez a réteg, vagy ez a felső rész, ez megegyezik mondjuk az Árpád-kori réteggel, vagy pedig, mint ahogy a Vera is említette, mondjuk valaki ezt már megtalálta itt a helyszínen, aztán mivel értéktelennek bizonyultak a benne lévő pénzek, ezért kimozdította az elsődleges találás, vagy az elsődleges elrejtési pozícióból, és áthelyezte úgy, hogy mondjuk csak ő találja meg, és ráborította ezt a kis edénykét, hogy ne lehessen látni ezeket az érmeket. Ugye mind a két eshetőség az igazából fennállhat, de ezt biztosan még kutatni kell. Én azt is el tudom egyébként képzelni, hogy az Árpád-korban mondjuk a templom körül akár kerített, ugye a falal kerített temetőn belül, mondjuk itt volt egy olyan bolygatatra, vagy nem használt terület, ami alkalmas volt arra, hogy mondjuk a felső rétegben az egykori tulajdonosa gyorsan elásrázta a kis leletegyüttest, ami ugye tulajdonképpen itt maradt a földbe, és akkor viszont elképzelhető, hogy nem kell azzal számolnunk, hogy ez egy másodlagos pozíció. Szintén a Verától hoztam még egy diát, de ígérem, hogy többet nem. Ugye itt van az a pillanat, amikor mindenki nagy izgalommal bontja ki ezt a leletet, és lehető legtöbb információt megpróbálták adatolni, és rögzíteni erről az éremeletről a helyszínen, amit csak lehetett. Tulajdonképpen ez egy nagyon jól elvégzett feltárás volt. Ahogy Vera is mondta, már 779 darab ezüstérem volt ennek az eredménye, és hogyha az összetételére megyünk át ennek az éremegyüttesnek, ugye az mindenkit foglalkoztat, hogy milyen pénzek alkották, mik voltak ebben a leletben, akkor tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy ennek a leletegyüttesnek a nagy részét bécsi denárok alkotják, de mit is tudunk ezekről a bécsi denárokról, mik ezek, hát ugye miért nem magyar pénzeket használtak, miért kellettek ezek a külföldi pénzek, akkor mindezekre a kérdésekre azt lehet válaszul adni, hogy egy nagyon érdekes szituáció körvonalazódott Magyarországon már a tatárjárást megelőzően. Tehát tulajdonképpen 1170-től kezdődően mondhatjuk azt, hogy a magyar pénzek folyamatosan értéktelenedtek el, és egyre kisebb súlyúak, és egyre kevesebb ezüst tartalommal bírtak. Nyilván ez a helyi gazdákat nagyon zavarta, és ezzel egyidejűleg nyugaton a mai Ausztria, Észak-Olaszország, illetve Szlovénia területén elkezdtek nagyon jó minőségű pénzeket verni. Mondhatni, hogy majdhogy nem színezüstből készültek ezek a veretek, és ugye ezek ilyen 1 gram körüli súlyban kerültek kibocsátásra, és még az is hozzájárult ehhez a képhez, hogy ez idő tájt Észak-Olaszországban, a nagyvárosokban húshiány ütötte fel a fejét, és hát ugye honnan vigyenek húst ezekbe a városokban, hogy az embereknek legyen mit tenni, nyilván Magyarországról, az Alföldről lábban kiterelték az állatállományt, eladták jó pénzért, és ezekkel a jó minőségű frizaki denárokkal fizettek. És tulajdonképpen azért beszélek most erről, mert a bécsi denárok nagyjából ezzel egyidejűleg jelennek meg Magyar Királyság, Magyarország területén a pénzforgalomban, ez nagyon jól kimutatható, bár ezek főként a nyugat-magyarországi régió, illetve a nyugati határ mentén
terjednek el az 1200-as évektől kezdődően egészen egy folyamatos állandó jelenléttel számolhatunk a bécsi denárok esetén, viszont ugye 1236 és 1251 között volt egy interregnum időszak, amikor is a bécsi denároknak az értékét tulajdonképpen a felére, vagyis tömegüket felére csökkentették, tehát volt egy pénzreform, de ez a kereskedőket, illetve mondhatom, hogy a helyi pénzforgalmat nem zavarta. A bécsi denárok tulajdonképpen a tatárjárást követő időszakban fejtették ki a legnagyobb hatásukat a magyarországi pénzforgalomra, középkori pénzforgalomra, mert hogy a frizaki denároknak a magyarországi beáramlása a tatárjárással véget ért. És ezt követően a bécsi denárok beáramlásával számolhatunk, szintén ugye nyugati irányból, viszont ezeknek a pénzeknek a beáramlását a Duna régiójának a kereskedelme értette, és az intenzivitása vagy a beáramlása pedig folyamatosan fokozódott. Az 1255-ös évtől kezdődően, ugye 4. Béla uralkodása alatt fontos volt pótolni ezeket a frizaki denárokat, és 4. Béla úgy ítélte meg, hogy a szlavonbáni létrehoznak egy új egységet, ami a szlavonbáni pénzverés volt. Erről majd még fogok beszélni, és hogyha a szlavonbáni pénzverésről, mert hiszen a szlavonbáni denárok, illetve obolus is található ebben a leletegyüttesben, nem sok, de jelen vannak. És hogyha megnézzük ezeket a bécsi denárokat, ugye akkor ebben a leletben csak az 1255 után kibocsátott, vagy 1936 után kibocsátott denárok vannak jelen. Ezeknek a jellemzője az, hogy nagyon jó minőségű ezüstből készültek, tehát 80%-ban ezüstöt tartalmaznak, tehát körülbelül fél gram körüli átlagsúlyban készült egy ilyen denár. Az átmérőjük az körülbelül akkora, mint az én nagyujjamon a köröm, tehát ilyen 1 centis átmérővel, 1,2 centis átmérővel számolhatunk, és éppen azért, mert ilyen jó minőségű és állandó minőséggel bírtak ezek a veletek, ezért az emberek bizalmát elnyerte, és szívesen használták őket. Tehát az ide beáramlott külföldi bécsi denárokat, aki éppen ezekhez a veletekhez hozzájutott, az szívesen félretette, nem azt használta a mindennapi pénzforgalomba, talán kicsit ahhoz tudnám hasonlítani, mint a forint és az euró viszonya. Akinek sok pénze van, az lehet, hogy inkább euróba tartsa, és amit hétköznap használ, az pedig a forint. És akkor nagyjából egy hasonló dolog lehetett a középkori Magyarországon, itt a bécsi denárok kapcsán is, amit megfigyelhetünk, hogy ezeket a pénzeket félretették, bármint ahogy látni fogjuk, majd keverednek magyar pénzzel is, de csak kis számban. Ha megnézzük az éremképet, akkor egy nagyon érdekes dologgal állunk szemben. Mi az, ami esetleg feltűnik mindenkinek, mi nincs ezeken a vereteken, ami például a mai pénzeken ott van? Körirat. Nincs rajtuk körirat. Igen. És még nincs rajta, mondjuk, ami alapján meg lehetne mondani, hogy mikor készült? Évszám. Aha. És akkor vajon hogy tudjuk mégis azt mondani, hogy ez egy második ottokár benne? Mi az, ami ezt mondja nekünk? Miért annyira biztos, hogy például a numizmatikai éremhatározókban leírt adatok, azok szentírások? Tehát, hogy itt nyilván egy nagyon hosszadalmas szakanyagnak az átvizsgálása után tudjuk, vagy lehet azt mondani, hogy például ez a beret egy második ottokár denár. Nyilvánvalóan nem minden adat 100%-ig biztos. Tehát azt tudni kell, hogy mivel nincs rajta évszám, ezért ez úgy működik a gyakorlatban, hogy az a kutató, aki ezeket a denárokat az osztrák pénzverésre felgyűjtötte, és
ebből egy éremhatározatot összeállított, az annak nyilván figyelembe kellett vennie különböző adatokat. Tehát tulajdonképpen egy relatív kronológiához kellett nyúlnia ahhoz, hogy ezeket a vereteket, hát ha nem is évszámhoz, de kibocsátóhoz lehessen kötni. Meg lehessen azt mondani, hogy ezt második Ottokár verte, aztán mondjuk a következőt negyedik Béla, mert mondhatom a magyar pénzeket is sorolhatom ide, mert ezzel egy idejében nagyon sok magyar pénzen sincsen körirat, nem lehet biztosan tudni, hogy ki volt a kibocsátó. Tehát itt jön az a képben, hogy ugye egyrészt a numizmatika figyelembe veszi a régészeti eredményeket. Nagyon fontos az például, hogy egy-egy temetőnek a feltárásából milyen érmek kerülnek elő, hiszen egy soros temetőnek van egy kronológiája, van egy rendszere, ami alapján fel lehet építeni az érmeknek is a kibocsátási idejét, és a kettő figyelembevételével kapunk egy eredményt. Illetve még ezt kiegészítheti egy tipokronológiai vizsgálat, ami azt jelenti, hogy mondjuk az éremképeket megvizsgáljuk, hogy mikor mit ábrázolnak, ha már van valami viszonyítási alapunk, akkor az éremképi ábrázolások egymásra építhetőek, és ha mondjuk szerencsés helyzetben vagyunk, akkor ez is kiegészítheti azokat a vélt kertezési rendszereket, amiket bizonytalannak tartunk. Illetve jön a harmadik a képbe, ami szintén nagyon fontos. Ha megmondjuk, vagy majd megmondom a végén, hogy mikor záródik ez a kincsesbányai érem együttes, mi az utolsó legkésőbbi belet, ami ebben benne van, akkor nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, mert mi meg tudjuk azt mondani, hogy az összes érem, ami ebben benne van, az ezelőtt az évszám előtt készült. Tehát tulajdonképpen szintén van egy olyan rendszerünk, amit tudunk használni majd, illetve majd kézzelfoghatóvá tudunk tenni más kutatók számára, hogyha például más kutatónak a kezébe kerül egy hasonló veret, mondjuk ne adj Isten ez a szembenéző koronás portréjú mellképet ábrázoló éremképű veret, akkor azt tudja mondani, hogy ez 100% hogy 1273 előtt készült. Na, menjünk tovább, még az éremképektől egy pár szót, ugye nagyon különlegesek ezek az éremképek, egyáltalán nem szokványosak, mai szemmel nézve szerintem különlegesnek is mondhatóak. Hoztam egy-két példát, hogy ugye a szakirodalomban mit is olvashatunk róla, hogy ezek mit ábrázolnak. Ugye balra néző portré, egy tízági csillagban például ez a bal felső, vagy balra néző leopárd, jobb lábában karddal, ez pedig a jobb alsó. Úgyhogy ilyen éremképeket kell tulajdonképpen, vagy kellett a numizmatikai kutatásnak kibocsátókhoz kötni, és hát bizony van olyan szerencsés eset is, amikor az uralkodó neve ott van mégiscsak az érem hátlapján. Ugye itt láthatjuk, hogy Dux Ottokár, tehát Ottokár hercegnek a verete. Itt olvasható szépen az O betű, innen indul jobbra, előtte pedig olvasható a Dux, de az kevésbé látszik. Úgyhogy innentől kezdve viszont van egy olyan veretünk is, amivel biztosan lehet kártezni, és az uralkodási időt meg lehet határozni. Tehát azt látjuk, hogy ugye ezek a pénzek főként különböző állatalapokat, keresztény motívumokat, illetve hercegeknek az alakját. Tehát ugye itt például a bal felső érmen látunk egy álló alakot, akinek a baljában egy kard, a jobbjában pedig egy pajzs látható. Illetve nyilván itt szintén egy ilyen csillagábrázolás. Szóval nagyon-nagyon színes képi motívummal bírnak ezek a bécsi denárok. Ez a jellegzetességük tulajdonképpen mondhatom. A lelet együttesben található a bécsi denárokon kívül passzói denár is egyébként, ez egyetlen egy darab található benne. Ugye ez például olvashatjuk, hogy Otto von Lansdorffnak a kibocsátásából származik, amit 1254 és 1265 között bocsátottak ki. Tehát ez is igazából egy állatalakot, ugye egy balra lépő farkast ábrázol, mögötte pedig egy pásztorbotot láthatunk, a hátlapi éremképpen pedig egy balra lépő koronás oroszlán,
mellén egy ovális pajzsra azonosítható. Na, mint mondtam, ugye, és vissza kell térjek megint egy kicsit a frizaki denárokhoz. Ugye második András megpróbálta ezt a helyzetet valamilyen szinten korrigálni, hogy a monetáris viszonyok kiegyenlítődjenek, és emiatt azt tette, hogy a magyar pénzeket frizaki mintára kezdte el verni. Nyilván az emberek nem annyira ismerték így fel azt, hogy melyik a magyar pénz és melyik a frizaki veret, mert az élemkép az tulajdonképpen azonos volt. És mi történik ugye a bécsi denároknál, amikor a bécsi denárok intenzíven elkezdenek a magyar pénzforgalomban jelen lenni? Hát ugyanez. 5. Istvántól kezdődően 5. István megpróbál szintén bécsi éremképű denárt verni, azért, hogy a magyar pénzforgalom az jobban pörögjön, és kevésbé záródjon ki a magyar pénzeknek a forgalma, illetve nem csak ő, hanem utódja is, 4. László is szintén verett ilyen bécsi éremképű denárt. Ezek egyébként nagyon ritkák, mondhatni, tehát hogy a leletegyüttesekben az előfordulásuk is ritkának számít, de azért jelen vannak, tehát lehet velük számolni. Körülbelül, hogyha meg kellene satszolnom, akkor azt tudnám mondani, hogy mondjuk átlagosan a 13. század végén záródó érem és kincsleleteknek a 10-15%-át alkotják ezek a magyar veret, vagy bécsi éremképű magyar denárok. És egyben egyébként ennek a leletnek a záró verete is ez a 4. László által kibocsátott bécsi éremképű denár lesz. És hogyha tovább megyünk, akkor már ugye kicsit előre bocsátottam és említettem, hogy szlavon denárokat is tartalmaz az éremegyüttes, de magyar pénz is van jelen. Ugye ez a 5. Istvánnak szintén egy éremtípusa az, ami megtalálható a 779 darabban, az is, hogyha jól emlékszem, összesen 2 darab. Illetve a szlavonbányi denárból is, hogyha jól emlékszem, összesen talán 2 darab az, ami megtalálható a leletegyüttesben. Ugye itt egy oboluszt láthatunk a bal felső sarokban, illetve a jobb alsó sarokban egy 5. István denárt, a szlavonbányi denárt. Ugye honnan tudjuk például, hogy ez a jobb alsó sarokban lévő veret az 5. István kibocsátásából származik. Onnan tudjuk, hogy ugye itt az előlapon látható 2-s kereszt 2 oldalán van egy betű, egy S és egy R betű. Ugye az S betűnek a feloldása az a szakirodalom szerint Stephanus, az R betű pedig Rex. És innen olvasható, hogy 5. Istvánnak a kibocsátásából származik az érem, mert hogy ugye a hátlapon Moneta Regis pro Sclavonia. Tehát király pénze Szklavóniának. És az obolus esetén pedig ugye egy-egy vonalkör látható a 2-s keresztnek a 2 oldalán, amiből ismerünk denárt is, és a szakirodalom ezt a 4. Béla uralkodásához, ennek kibocsátását 4. Béla uralkodásához köti. Na hát, ha valaki esetleg tud majd nekem segíteni, azt már köszönöm, mert hogy az éremegyüttes tartalmazott egy darab olyan veretet is, amit nem tudtam meghatározni, illetve ezt elvittük már Verával közösen egy numizmatikai konferenciára is. Ugye idén volt a Nemzeti Közszolgálati Egyetemen a 7. Fiatal Numizmaták konferenciája, ahol erről szintén ott beszámoltunk, és ott is kértem a kutatóknak a segítségét, de még nem érkezett válasz, úgyhogy ezt még nyitva hagynám ezt, hogy tulajdonképpen ez a veret kihez is köthető, de azért természetesen nem fogom olyan könnyen feladni. Hát minden egyes éremegyüttesnek
hogyha feldolgozzuk, akkor ahhoz társul egy numizmatikai elemzés és egy statisztikai jellegű elemzés. Ez esetben ugye azt kellene, vagy olyan lehetőségeink vannak, hogy ugye az egyes pénztörténeti korszakokban milyen mennyiségű érmek alkotják az éremegyüttest. Itt látható, ugye fönn 3 pénztörténeti korszak, és az alsó sorban pedig az egyes pénztípusok találhatóak. És ugye itt látható, hogy a korai időszaknak hogy a bécsi denárokat leginkább ugye az első 2 időszakból származtathatóak, akkor a magyar éremképű bécsi denár, tehát hogy ez is bécsi denár, csak itt még nem módosítottam a diagramot, illetve a magyar éremképű bécsi denár az itt látható, a magyar denároknak a mennyisége ez a pici vonal, és a szlavonbári denárok pedig az a jobb alsó része. Na azért van ez most jelenleg így egyébként, mert a numizmatikai szakirodalom felvetette annak a lehetőségét, hogy nem csak bécsi denárokkal lehet magyarországi viszonylatban számolni, hanem vannak magyar veretek is, amelyek a bécsi denárokat utánozzák éremképileg, de nem bécsi denárok. Tehát nyilván valamiféle nyerészkedés céljából azok az emberek vagy kereskedők, akiknek volt ezüstjük, azok elkezdték ezeket a bécsi éremképű vereteket utánozni, és ezeket hívnánk tulajdonképpen magyar veretű bécsi denároknak. De valószínűleg ezt egy kicsit árnyalni kell majd a jövőben, mert az egység vélhetően nem annyira biztos lábakon áll, és sokkal inkább valószínűbb az, hogy ezek is eredeti bécsi veretek, mint sem, hogy nem azok. Ugye itt egy verdehely szerinti megoszlást is készítettem, tehát tulajdonképpen alig van néhány verde, ugye a Bécs, van egy olyan, hogy Bécs és Ensz, van önmagában Ensz, van Szlavónia, Bécs és Bécsújhely, Passau és hát ugye nyilván Magyar Királyság területén vált érmek, és itt százalékos lebontásban láthatjuk, hogy a leletegyüttest melyek milyen számban alkotják. Illetve hát, hogy ne legyen olyan egyszerű a dolgunk, nyilván egy fontos adalék az is, hogy ezeknek a pénzeknek a paramétere miként oszlik meg. Tehát, hogy milyen súlyban készültek ezek a veretek, milyen átmérővel és milyen lemezvastagsággal. Most a jobb alsó képen ezt látjuk, tehát ez alapján azért elég jól megállapítható, hogy mi volt az a trend, az a verdehelyi trend, amivel dolgoztak. Tehát itt mondjuk a közepét meg kellene satszolni, akkor így nagyjából 0,6 g körül és 0,6 mm lemezvastagsággal bírnak ezek a veretek. És az utolsó kérdés nyilvánvalóan, illetve majdnem az utolsó előtti kérdés az, hogy hát miért is maradt ez itt, ez a leletegyüttes? Miért nem vitte magával a tulajdonosa? Mi történt, ami megakadályozta abban, hogy ezt a vagyont magával vigye az egykor itt élő ember? Hogyha párhuzamokat kezdünk el keresni, akkor többet is találunk. Elsősorban ugye itt Nyugat-Magyarország és Észak-Magyarországi területről, illetve Szlovákiából is. Az érdekes egyébként az, hogy nem is olyan régen Szokolyában végeztünk egy mentőfeltárást, Mokhella régésszel közösen, és ott egy nagyon-nagyon hasonló összetételű éremegyüttest sikerült feltárni. Tehát mondhatom, hogy olyan szerintem a Kincsesbányai és a Szokolyai éremegyüttesnek az összetétele olyan több mint 90%-ban megegyezik. És
Ugye itt a záró vereteket kellene meghatározni, de tulajdonképpen azt tudjuk csak mondani, hogy negyedik László 1272-től 90-ig uralkodik, ugye, és 1272 után kellene, hogy keressünk a magyar történelemben valami olyan eseményt, amihez mondjuk a kincsesbányai éremegyüttes is köthető. De hogy nyilván itt nem csak a kincsesbányai éremelet záródása, hanem több másik éremelet együttesnek a záródása is egybeesik ezzel az időponttal. És hogyha az írott forrásokat vesszük alapul, akkor egy 1273-ból hozott részlettel mindjárt elvilágítanék arra, hogy ez miért is maradhatott itt. Tehát azt olvashatjuk, hogy Csáknembeli Máté fia, Máté Szlavonbán, Stájerországot és Karintiát, egy másik had Ausztriát és Morvaországot pusztítja. Most ezt az eseményt második Ottokár nem hagyta szó nélkül, és 1273 májusában azt vehetjük ki az okleveles forrásokból, hogy a magyar betörés megtorlására osztrák és morva sereg támad két irányból Magyarországra. Az egyik sereg elfoglalja Győrvárát, és innen a Bakonyig pusztít. A másik sereg a Dunától északra nyomul be az országba, elfoglalja és kifosztja Nyitra várát, Gimes és Csejte várát azonban hiába ostromolja. A harcok kiterjednek az egész határvidékre, Zágrábtól Szombathelyig. Az osztrákok Körmendet felégetik, Lendva és Németújvár azonban sikeresen áll ellen az ostromnak. Tehát így már érthetőek azok az éremegyüttesek is nyilván, amik már ismertek és előkerültek, és ha megnézzük, akkor természetesen a kincsesbányai is egy ilyen portja útjába esetett bele, és második Ottokár cseh királynak a pusztításához köthetjük a földben maradását. És hogyha azt a kérdést tennénk fel, ugye, hogy ez a leletegyüttes tulajdonképpen a maga korában mit is ért, akkor azt mondhatjuk, hogy egy ekkora vagyonnal valószínűleg egy középbirtokos bírhatott, és ebből körülbelül vásárolhatott magának mondjuk 4 szarvasmarhát, 10 sertést, 20 juhot, szóval ez nem egy átlagos pénzmennyiség, amivel mondjuk egy Erszényben így valaki a hétköznapokban szaladgál és vesz egy-két tyúkot mondjuk. Úgyhogy ennek összegezve, ennek az éremegyüttesnek nagyon, nagyon magas és kiemelt fontossága van, mind a történeti, mind numizmatikai szempontból, és nyilvánvalóan még vannak olyan részei, amiket érdemes kutatni, és hát szerintem még a közeljövőben ezeket a kérdéseket szeretném majd megválaszolni, amik még esetlegesen nyitva maradtak. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen! Ha szeretnének, akkor lehet kérdezni. Ha esetleg valakiben megfogalmazódott még valami. Hogy akkor... Hány százalék pihent a... Nem is szavos. Hány százalék pihent a földbe a történet? Bocsánat. Hány százalék pihent a földben ez a leletegyüttes? 1273-tól kezdődően. Felvetődő meg kérdés, hogy a talaj vastagságát illetően, hogy számoltatok-e a talajerózióval. Az elmúlt 10 évre visszamenőleg nagyon volt a telek, de előtt olyan telek volt és olyan hómennyiségek, ami nagyon nagy talajeróziót okozhat. Lehet, hogy sokkal mélyebben volt, és a talajerózió okozhatta ezt a sekély távolságot az előtalálás helyszínéről. Gondolkoztam, illetve nem tudom, hogy volt a sok száz évvel, biztos, hogy volt talajvágás. És ugye a talajvágás során is a letermelt fával is került el földréteg. Én azért nem gondolom, hogy csak ilyen sekély mértékben lenne ez
a... Valószínű, hát azért a 730 év alatt elég sokat változott az ár, úgyhogy nem biztos lehet valószínű, hogy mondjuk egy 50 centi eurózó, nem tudom pontosan, hogy mennyire, hát ezt így nem tudom kiszámolni, nem vagyok geológus, úgyhogy ezzel így nem foglalkoztam. De mondjuk az lenne az érdekes, hogy rányitnánk egy szelvénytalan idén, akkor sikerülne, hogy úgy tervezném, hogy egy szelvényt rányitni, és meg lehetne, hogy vannak-e alatt a temetkezések. Ez mondjuk engem most még így izzad, hogy érdekes kérdés lenne, hogy egy temetszikedzésre ásták rá, vagy nem, vagy ezzel elástak egyet, mert a csontokat nem találtunk, úgyhogy nem, de hát sajnos nem tudom megmondani, hogy 700 év alatt mennyit erodált a talaj. Jó, Árpád bácsit megkérdezzük. Ez egy nehéz kérdés, amire nem fogunk De én úgy válaszolni. gondolom, bocsánat, hogy úgy érzem, hogy olyan nagy meglepetések lesznek még, mert itt amilyen összetétel a helynek, amilyen szellemiségű emberek itt most összegyűltek és elkezdték ezt feltárni, úgy gondolom, hogy nagyon jó dolgok indultak itt, és köszönöm szépen én is. Melyik kérdés lehet, ugye, hogy az, amit mi feltártunk, az a lelőhelynek kb. 2%-a. Szóval úgyhogy még nagyon sok. Van benne még lehetőség, úgy gondolom is. Köszönjük. Nekem lenne még kérdésem, hogy az, hogy a kemencét építettek holttestekre, vagy eltemetett emberekre, az ők tudták, hogy ott van alatta valami, és nem foglalkoztak vele, vagy nem is tudták, hogy ott alatta Lehet, hogy a temetőnek temetett. azt a részét mondjuk annyira korán felhagyták, hogy már nem tudták, hogy temetkezések vannak, csak vele találkoztak, amikor elkezdték ásni a kemence helyét. És a másik kérdés pedig a feltárt csontaletekkel kapcsolatban, hogy elsődlegesen látszott rajtuk valami, tehát hogy természetes halált hallhattak, vagy valami erőszakos. Hát így, ezt így nem igaz, kellene egy antropológus, aki megnézi ezt, de lehet benne bármi opció. Én az anyag elmosása közben már egyébként, még neked nem is mondtam, hogy vágásnyomot koponyán már találtam, úgyhogy Na, akkor látszik, hogy legalább egy minden biztos, hogy van. természetes halált, Aztán, hogy az ott vagy máshol, az jó kérdés. Úgyhogy majd ha lesz egy antropológus, aki ezzel egyszer foglalkozik és feldolgozza az anyagot, és erre választ kapunk, de nem vagyunk antropológus. Kerítünk úgyhogy egyet így biztos. van. Ezek a pénztípusok, ezek a melyik társadalmi rétegnek a jellemző pénzei voltak? Tehát, hogy voltak ennél értékesebbek, illetve a köznép használta gyengébb pénzeket, pénzpénzt vagy egyéb. Ebben az időszakban ezek a denárok forogtak, illetve még obolus volt. Tehát a pénznemek azok megegyeztek, mind a Magyarországon kibocsátottak, mind a külföldön kibocsátottak. Szóval így mondhatni, hogy átjárás volt, csak a pénzláb között volt némi eltérés, vagy láttak némi eltérés, de egy-egy átváltáskor ezt viszonylag könnyedén bele tudták kalkulálni az értékkülönbségbe. És óriási különbség van a nyomatkép, a szlavon dénárok és az összes többi között gyakorlatilag. Tehát, mint hogyha évszázados különbség lenne az előállítás minőségében. Igen, ez így van, tehát hogy ez egy, tehát a szlavonbáni denárok ugye azok 1 gram körül készültek, tehát egy nagyobb pénztömeggel bírnak. Nagyobb volt az éremkép is, az éremlapka is nagyobb volt. És hát ugye ezek azért készültek, hogy egy olyan pénzt pótoljanak, amik a frizeki denárok voltak, amik közkedveltek voltak. Tehát hogy mindig volt egy olyan cél, nyilván ehhez nyersanyag kellett. Tehát, hogyha volt nyersanyag és tudtak mit pénzé venni, akkor az elsődleges cél az volt, hogy az emberek bizalmát elnyerje az adott fizetőeszköz. Az mindenkinek jót tett a kibocsátónak és jót tett a gazdaságnak is. Ehhez képest a bécsi denárok egy kicsit másként, tehát gyorsan készültek, látszik, hogy ez egy tömegtermék, egy tömegtermelésnek az eredménye. Nem volt annyira cél a kifinomult éremkép, sokkal inkább a minél nagyobb számú pénznek a leverése. Talán ilyen kettő között ebben találnám meg a különbséget. Senki többet harmadszor, akkor nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek. És Ázsikkal szeretnék közösíteni. Köszönjük szépen, majd folytatjuk még a munkát biztos. Illetve még 3 dolgot szeretnék mondani. Az egyik az, hogy a következő előadás dátuma február 27. Itt a Vaskapu helynévvel fogunk foglalkozni. Mindenféle érdekes dolog lesz ezzel kapcsolatban. A második az, hogy a Vaskapu Történelmi Fesztiválon, amit tavaly szerveztünk, ott az egyik programpont az volt, hogy ennek a
leletnek az edényét újra formáztattuk Honyadi Tamás kerámia mesterrel, illetve az egyik hagyományőrző csapat adott ebben nekünk 20 darab 4. Béla érmet, azt hiszem, hogy ez pont benne is van egyébként ebbe a kincsleletben, ez is nyilván rekonstrukció, és ezt meg lehetett nyerni. Volt egy kincskeresős játékunk, úgyhogy ezt jövőre is, vagy idén is tervezzük, úgyhogy ha eljönnek és szerencséjük van, akkor ennek a leletnek a másolata az valakinek a könyvespolcát fogja díszíteni, mondjuk. A harmadik nem jut eszembe, úgyhogy köszönöm szépen. Van egy kis sütemény, meg tea, itt lehet maradni, beszélgetni, eszmét cserélni, úgyhogy köszönjük szépen. Köszönjük szépen.